Hello, sziasztok! No, hát ebben a dobolásban, illetve dobolásos transztánc lesz most bemutatva. Ezt azért szeretném részletezni, csak így pár szóban, hogy képbe legyetek, hogy igazából mennyire jó dolog a tánc, mennyire jó dolog mozogni, létezni, oldani a problémákat, a betegségeket, gyakorlatilag bármiből meg lehet gyógyulni, és én azért gondoltam erre a stílusra, hogy ezt így bemutatom, mert úgy gondolom, hogy nagyon sok terápia van, tényleg százával van, mindenféle. És erről a dologról azért nem nagyon van videó, illetve jellemző, hogy nagyon sok pénzbe kerülnek ezek a gyógyítások, ami annyira nem jó, főleg a mai magyar világban. Hát persze, kinek van sok-sok pénze, az el tud menni mindenféle kezelésekre, de, de van itt egy ingyenes módszer, gyakorlatilag ingyenes, hozzáteszem zárójelbe, és tény, hogy mindent nem gyógyít, viszont nagyon jótékonyan hat az emberre, egy-két egyszerű szabályt kell betartani, és elképesztő jótékony hatása van. Az egyik ilyen szabály, hogy ne árts magadnak. Tehát ez ugye csukott szemmel történik, illetve félig nyitott, lehet enyhén ilyesmi. Igazából nem kifele figyelünk, hanem befelé. A másik dolog, hogy a mozgással gyakorlatilag mindenféle dolgot ki lehet fejezni, mindenféle érzést meg lehet élni, fájdalmat is akár, de nem szabad úgy belemenni, hogy az tényleg fájjon, hanem tehát ne arra gyúrjál, hogy most akkor úgy de rohadtul fájjon, hanem ha kell, akkor fájjon, azzal nincs gond, de természetesen jöjjön elő, tehát nem kell erőltetni. Főleg a lelki fájdalmakra gondolok, de a fizikai fájdalmak is előjöhetnek, ezeket szépen, ezeken finoman át kell menni, nem erőltetve, semmiképpen ne erőltessük, hanem egyszerűen csak mozdulj bele, éld meg, de ne fokozd, csak éld meg. De nagyon fontos, mert ahogy a dob szól, és ahogy jönnek az érzések, ugye összetett dimenziókban vagyunk, mindenféle rendszerek vannak bennünk, és bizony mindenféle elakadások is vannak. De ezeket az elakadásokat lehet oldani mozgással, tánccal. Igazából mindegyik terápia jó, ez is csak egy a sok közül. Ami fontos, hogy ne árts magadnak. Tehát védd meg a tested. Ha mozogsz, legalább annyi, hogy mérd be, hogy hol vannak a határai. Tehát itt most ugye például ott van egy LCD TV, azt nem kéne leverni, mert hát az nem csak nekem fájna, hanem a tévének is, meg a pénztárcámnak, illetve a sarkokra kell figyelni. Tehát ami él sarok, ott vagy itt érdemes oda tenni egy törölközőt, vagy egyszerűen csak figyelemmel tartani a teret, hogy hol vannak a határok. Mert amikor az ember belemegy egy mozgás folyamatba, akkor bizony elveszítheti egy picit a határérzékét, és akkor lehetnek ilyen sérülések. Tehát erre célszerű odafigyelni, már előre esetleg tudatosítani, körbejárni a határokat, és erre odafigyelni. Jó. Ami még fontos, hogy befele figyelj. Tehát félig enyhén csukott szemmel befele figyelés. Ez nagyon-nagyon fontos. És mert ez egy személyes dolog. Tehát mindenki, aki belül él, aki az életünk belül is zajlik, és nyilván a mai világban nagyon elfogadott az, hogy kifele fókuszálunk, minden kint történik, de igazából mindenben történik. Szóval mindenben történik, és valójában ezzel segítünk befele menni, és a belső történéseket kicsit fókuszálni.
Úgyhogy igazából ez a két dolog, a légzés a harmadik, hogy egy intenzívebb légzéssel jár, ez a fajta szabad tánc, hívhatjuk transztáncnak is, de itt nem transzolunk annyira be, igazából egy létezésbe vagyunk a önvalónkkal, befele figyelve. Egy intenzív légzés, ennyi. És a harmadik pedig, ha bármiféle olyan dolog történik, ami szokatlan, fájdalmas vagy valami, akkor le lehet lassítani a folyamatot, meg lehet állni, le lehet ülni. Tehát a szabad táncban mindig az a jó igazából, hogy szabad. Tehát fura módon nem kötünk hozzá semmiféle elképzelést, hogy ilyennek kellene lenni, olyannak kellene lenni, így kellene történni, úgy kellene történni, mert ahogy történik, az úgy jó, ahogy van. A gondolatokat, a gondolatok elengedése, az elképzelések elengedése is része ennek az egésznek, mert ez egy keret, és igazából jó kilépni a keretből, észrevenni az új lehetőségeket, és egy ilyen tánc után bizony az ember észreveszi azt, hogy mi mindenre képes, mi minden lehetőségek vannak a világban, szóval felszabadítod a tudatodat, és éled az életedet utána egy más szemszögből, perspektívából. Ehhez segít hozzá, hát igazából itt most lesz 20 perces tánci, bemutatom, hogy miről szól, aztán ennyi. Igazából lehet igazából az lenne a jó ezt csinálni csapatba, csoportba, dobokkal, mert a dobnak van egy olyan mély energiája, ami ez egy ősi dolog a dob, és nem kell túl misztifikálni a dobot se. Tehát igazából ez egy ősi dolog, az ember lelkének szól. Úgyhogy itt mindjárt szólni fog a dob, teljesen egyedi felvétel, ezt most felvételről szól, de élőben ez még sokkal ütősebb. Van, aki doboljon, és még dob se kell hozzá. Igazából bármilyen hangkeltő eszköz jó, csak jól szóljon, tehát legyen azért egy mélysége. Igen, úgyhogy kb. Ennyi. Nem kell túl misztifikálni. Befele figyelés a lényeg, többdimenziós lényeg vagyunk, ez tény. Lelki szinten nagyon sok folyamat van, ami megbetegíthet. Ezeket érdemes és a folyamatnak a lényege, hogyha megélsz dolgokat, azáltal szabadított fel, de az elfojtás ugye mindig egy tudatalattiba folytás, egy erőt adunk neki. Az elfojtás adja az erőt a problémának. Azzal, ha szembenézünk, megéljük azokat a dolgokat, fájdalmakat, esetleg amik a lelkünkből jönnek, vagy a testünkből, és belemozdulunk, azáltal szabadítjuk fel az energiát, a tudatot és az élet áramlását. Úgyhogy ez ennyi most, megmutatom, miről szól a dolog, aztán hajrá! Ez 25 perces lesz. Érdemes levenni a szemüveget, kicsit megmasszírozni a fejet, a nyakat, átmasszírozni, kicsit átütögetni a vállakat. Kicsit érezni, hol vannak a testhatárok, a lábat, kicsit megemelni, csípőt, derekat átmozgatni, finoman, mindig finoman kell kezdeni, ez fontos. Ha
határokat érzékelni, nagyon fontos. És finoman átmozgatni vállat. Hát érdemes föntről lefele kezdeni, de lehet lentről felfele is. Ezt a nyakat mondjuk, vállakat, vállizületet, könyököt, csuklót, gerincet finoman. Térdeket, csípőizületet. Rengeteg probléma van a csípőizülettel. A föld és a lélek kapcsolódási rész. A test és a lélek. Befele figyelni. És hagyni, hogy a test beszéljen, mit kíván az érzés, mit kíván a test, milyen mozgást kíván. Mi az, amit szeretnéd, hogy oldódjon, mivel van gondod, melyik izületeddel van gond, melyik testrészed fáj. Hagyni, hogy ez a testrész megmutassa, hogy milyen mozgásra vágyik, mi az, amire szüksége van. Nem kell szépnek lenni, nem kell koordináltnak lenni, csak hagyni, hogy az a testrész szépen beszéljen, elmondja, hogy ez és ez van. Az imént tettem fel, úgyhogy ezt az előbb doboltam, ez egy ilyen teljesen ehhez a videóhoz tervezett dobolás. Bukfencezni is, ha ahhoz van kedved, és van lehetőség, és nem sérülsz meg. Nagyon fontos, hogy tudatosság. A mozgáson mindig legyen egy tudatosság. Tehát legyél ott a mozdulataidban jelen. Ugyanakkor nem kell kontrolláltnak lennie. Csak ha veszélyes, akkor legyen mindig kontrollált. De hogyha
érzed azt, hogy ezek olyan mozdulatok, amik így nem arról szólnak, hogy veszély, akkor nem kell kontroll. Akkor hagyni kell, hogy ez a mozdulat ne olyan legyen, mint egy jogában, hanem szabad. Ahogy az izületed, ahogy a tested kívánja.
Itt a vége. Egészségre. És valami hasonlót. Csinálj te is. Már végre? Hajrá!